És akkor irány a G csoport, amelyben szintén érdekes mérkőzést játszottak. A görögök Szlovákiával találkoztak. Ebben a csoportban a bosnyákoknak és a görögöknek is 19 pontjuk volt, csak a bosnyákok gyakorlatilag pontelőnnyel rendelkeztek mégis, köszönhetően a plusz 20-as gólkülönbségüknek, a görögöknek csak plusz 5 van. Ez amiatt is alakult így, hogy a legutóbbi 4 mérkőzésén nem kapott gólt, a legutóbbi 3 találkozóját pedig egyaránt 1-0-ra tudta megnyerni Fernando Santos együttese. A 6. percben járunk, amikor jön az első lehetőség, méghozzá Kostas Manolas előtt. A kapus Jan Muha viszont nagyon szépen védett. Ebben a csoportban majd megmutatjuk a bosnyák-Liechtenstein mérkőzést is, úgyhogy abszolút teljes képet kapunk arról, hogy hogyan is alakul ez a 6-os. Ciolis próbálkozása megpattant ezúttal a 11. percben. Salpingidist láthattuk. Ő reménykedett abban, hogy esetleg valahogy visszapattan a labda. Schlüterről pattant végül azonban így ki. 29. perc. Gyakorlatilag csak a görögök támadnak. Egy újabb lövés. Azután már a csapatkapitány Salpingidis próbálkozott. Nem sok sikere. 12 pontja volt Szlovákiának, tehát már biztos volt, hogy nem tudja utolérni a görög együttest. A szlovákok azt bánhatják, hogy miután idegenben legyőzték a bosnyákokat, hazai pályán kikaptak tőlük, úgyhogy vezettek még 1-0-ra. Ez itt egy kulcsfontosságú pillanat. Schlüteri az öngól, de Karnezissé az elképesztően nagy hiba. Hogyha az ember azt gondolta volna, hogy Devecserié a forduló legpekesebb és szerencsétlenebb gólja, hát azért a kapus miért akarta például külsővel átvenni, nem is értem. Szóval azért ez egész értetlen volt. Jan Muha hibázott, bocsánat, az a görög kapus mondtam, szóval Jan Muha óriási hibája volt, ami ezt a görög gólt eredményezte. Majd az 56. perc jön. A görögök küzdenek egy második gólért, de Hugocsán labdája nem jutott túl a gólvonalon. Nagyon szép mentés volt. Torosidis emelte ki még. A mérkőzés 3/4-énél járunk. Egy remek kiugratás Salpingidisnek. A lövése viszont elmegy keresztbe. A görögök ott voltak a legutóbbi VB-n, 94 után másodszor Otto Rehhagerrel 2010-ben jutottak ki, de nem tudtak pontot sem szerezni, 3 gyakorlatilag sima vereséget szenvedtek el. Pedig azért az a csapat nagyrészt még az volt, amelyik Európa-bajnok is lett. Hollebász próbálkozása oldalhálóban kötött ki. A Jogos Karaiskakis stadionban rendezték ezt a meccset. Gyakorlatilag az egyetlen szlovák lehetőséget láthattuk. Az sem volt komoly. Mihály Gyuris próbálkozott. Ez pedig már a 93. perc. Egy távoli kísérlet, ami sokat nem ért Alexandros Ciolis részéről. Muha ezúttal hárított. Úgyhogy ezzel a Schlüter öngóllal, de inkább óriási Muha hibával nyer. És feladata, hiszen Liechtensteint látta vendégül. Az összes ország közül a 36 000-es Liechtenstein a legkisebb, amely abban reménykedik, hogy kijut a világbajnokságra Európában. Úgyhogy ennek megfelelően mindenki a bosnyákoktól egy gólfesztivált várt. Már azért, mert az odavágó a két csapat között, ha lehet annak nevezni az első meccset, egy 8-1-es bosnyák sikert hozott. Edin Dzeko a 27. percben Misimovic átadását, beadását váltja gólra. Úgyhogy ezzel megvan az újabb, immáron 9. gólja ebben a sorozatban. 34. perc, ezúttal Misimovic a befejező. Átveszi a labdát és nagyon szépen juttatja a kapuba. Ezzel már 2-0. Most már csak Kínában futballozik, a Guizhou Renében. Neki ezért még az a Wolfsburg időszak volt a legjobbja, aztán ment a Galatába, utána a Dinamo Moszkvába. De a válogatottban még mindig rendkívül hasznos. Megvan Ibisevicnek is a maga gólja, azért ez a Dzeko, Misimovic, Ibisevic 3-as brutális. Pályafutása 50. válogatott mérkőzését góllal tudja ünnepelni. Úgyhogy nem csak a Stuttgartban rendkívül eredményes
ahol már 6 gólnál jár, és rúgott egy mesterhármast is, hanem a válogatottban is. Edin Dzeko viszont nem állt meg egynél, már a 39. percben jött a 4. gólja Boszniának, vagyis a munkát elvégezte ezen a mérkőzésen. 9 selejtező és 29 gól, szenzációs. Viszont volt egy pillanat, ami Liechtensteinné volt, a 61. percében járunk a mérkőzésnek, egy nagyon szépen kijátszott akció, és Hassler becsület gólja. Hát mondjuk ez volt a legszebb pillanata a mérkőzésnek Liechtensteini szempontból, vagyis Bosznia nyert, és az azt jelenti, hogy továbbra is a saját kezében a sorsa. Ha annyi pontot szerez az utolsó körben, mint Görögország, akkor történetesen először kijut egy nagy tornára, és valljuk be, ez a csapat meg is érdemelné, már annyiszor bukott el pótselejtezőben. Így állunk az utolsó körben, a bosnyákok Litvániába látogatnak, a görögök pedig Liechtensteint fogadják. Lesz még egy Lettország-Szlovákia meccs is. A harmadik hely még változtat talán. De azért valószínűleg inkább, hogy ez marad a sorrend. A reklámot követően viszont megnézzük, hogy az orosz-portugál csatában nem lehet azt mondani, hogy Fábio Capello túlságosan boldog lenne. Ettől függetlenül a 39. percben már megnyugodhatott, vagy legalábbis jobban, hiszen Sirokov beadását követően Fajzulin is betalált. Amit az oroszok nagyon bántak, az az északírek elleni augusztusi vereség. Ott 1-0-ra kaptak ki, azóta 4-1-3-1, és most már 3-0, hiszen itt még az első félidőben megszületik a harmadik vendégtalálat is. Dusakov eredményes. Ezért a luxemburgi válogatott védelmesen volt a helyzet magaslatán, úgyhogy a luxemburgi szurkolók nem lehettek elégedettek, az oroszok viszont igen, csak mondom, várták a folytatást. Az 55. percben jött is, igaz, ebből gól nem született, csak egy újabb orosz helyzetet láthattunk. Samedov beadását követően Kerzsakov rugott luftot. 57. perc, luxemburgi próbálkozás. Emlékezhetünk a selejtező sorozat nyitányán, majdnem meglették a portugálokat a luxemburgiak. Igaz, 2-1 lett Portugáliának. A 61. perc. Megint Kerzsakov szenved. Újabb lehetőség. Ha nem is teljesen tiszta és üres a kapu, de azért ezt illet volna értékesíteni. Nem sikerült. A 73. perc, és azért csak megszületik az a 4. találat, és csak összejön Kerzsakovnak is a várva várt gól Kombarov beadását követően. 23. gólja, és ebben a selejtező sorozatban már az 5. Kerzsakovnak. A mérkőzés hajrájában még egy luxemburgi próbálkozás, de azért nagyon nem kellett aggódni Akinfejevnek. Fábio Capello tehát nyugodtan várhatta a lefújást. 4-0, újabb lépés a világbajnokság felé az orosz válogatottól. Utolsó körben majd Azerbajdzsán lesz az ellenfél idegenben, amely ebben a körben már talán meglepetést nyert. De akkor ugorjunk a portugálok Izrael elleni mérkőzésére, hiszen ez is egy nagyon várt találkozó volt. Már csak azért is, mert a két csapat első mérkőzésén a sorozatban 3-3-as döntetlen született úgy, hogy az izraeliek rendkívül közel álltak ahhoz, hogy legyőzzék Cristiano Ronaldóékat, de a Ronaldo féle brigád mindig úgy kezdi az aktuális sorozatát, hogy az első néhány mérkőzésen szenved, aztán belehúz, és általában a második helyet megszerezve pótselejtezőn keresztül harcolja ki az aktuális nagy eseményre való kijutást. Itt rögtön már a harmadik percben volt egy hazai lehetőség.
Ruben Mikkel próbálkozott. Az izraeliek a harmadik helyet foglalták el a csoportban, 12 pontjuk volt, tehát matematikailag még reménykedhetek abban, hogy esetleg utolérik az előlévő két csapatot, de ez tényleg csak matematikai volt, sőt az oroszok sikerével, mivel annak a mérkőzésnek jóval korábbi volt a kezdése, már tudták is, hogy mi lett az eredménye, azzal eldőlt, hogy maximum a második hely az, amiben Izrael reménykedett. Abban viszont reménykedhetett, és Iden Ben Bassat meg is próbálta megszerezni a vezetést, nem sikerült. 23. perc. Nani jól kapja vissza a labdát, és a lövése sem rossz, de figyelt a csapatkapitány Dudu Akwate. Portugál lehetőségen a folytatásban is. 27. perc szépen lassan. Nani tovább. Mikkel lő! És ezúttal is Awaténak kellett védenie. 27. perc. Moutinho szöglete. Jön vissza a labda. Ricardo Costa pedig megszerzi a vezetést Portugáliának, és a szokásos portugál operatőri megoldás a gól után egyből közelít a közönségre. Valencia játékosa tehát megszerzi a vezetést Paulo Bento együttese számára. Ez is volt az állás a szünetben. A 52. perc. Nagyon szép kiugratás, a csel is remek, de Rui Patricio véd. Omri Ben Arusnak ezt sokkal, de sokkal jobban kellett volna megoldania. Moutinho szöglete és egy Ricardo Costa fejes. A második gólját nem tudja megszerezni. A 70. perc. Nani visszateszi, Josué szerzi meg, és lő! De csak nem akar megszületni az a második portugál találat. José Alvalade stadionban rendezték ezt a mérkőzést. 78. perc. Nani. Nagyon szép. De gól ebből sincsen. Ezúttal Antúñez került helyzetbe. És aztán jön az óriási meglepetés. A 85. percben Rui Patricio nagyon rossz helyre rúgja ki a labdát. És ezt nem hibázza el Ben Bassat. A 85. percben a portugál válogatott. Antúñez került helyzetbe. És aztán jön az óriási meglepetés. A 85. percben Rui Patricio nagyon rossz helyre rúgja ki a labdát. És ezt nem hibázza el Ben Bassat. A 85. percben a portugál válogatott nagyon messze kerül attól, hogy automatikusan kiharcolja a világbajnoki szereplés jogát. Pedig ez nem egy olyan pillanat volt, ahol hibáznia kellett volna a kapusnak. Muhái azért komolyabb volt, de Ronaldo még kap egy lehetőséget. Ugyanakkor védeni nem, gólt szerezni nem tud, Aouate ugyanis védeni tud. És ezzel vége is lett a találkozónak. Ugye a portugál válogatott nagyon nehéz helyzetbe került, és leginkább várhatja majd a pótselejtező sorsolását, hiszen 3 pont a hátránya az oroszokkal szemben. Izrael ellen 4 pontot bukott el a portugál csapat, ami nagyon sok. A gólkülönbség dönt, és emiatt matematikailag még van esélye a portugál csapatnak, hozzátéve, hogy jelenleg 7-tel jobb Oroszország gólkülönbsége, mint Portugáliáé, tehát nagyon meglepő lenne. Az utolsó körben majd Portugália, Luxemburg és Azerbajdzsán Oroszország mérkőzés lesz. Az így csoportban a spanyolok 17 ponttal vezetnek, hiszen legyőzték Fehér Oroszországot 2-1-re.